Mivel nem tudom, hogy köszönjek, ezért nem fogok, úgyhogy a mai videóban Instán felteltetek nekem kérdéseket, amikre most fogok válaszolni, és közben elkészítünk egy sminket, mert amint most látjátok, nincsen rajtam smink. Arcpermet, nem tudom a nevét, ezt fogom először felfújni az arcomra. Kérlek, mondom, hogy nagyon régóta keresek egy jó primer, csak nem volt. Valamelyiktől így a korrektor meg az alapú így összekukatosodik, nem tudom jobban elmondani. Valamelyik így kiszárítja a bőrömet, úgyhogy meglátjuk, hogy ez milyen lesz. Mi a kedvenc sminkmárkám? Kezdjük akkor egy ilyen könnyebb kérdéssel így első körre. A Maybelline-t. Mondom a Maybelline-t. Szerintem, hogy a legtöbb termékem. A NYX-et is viszont nagyon szeretem. Bourjois-tól csak egy alapozóm van, azt viszont nagyon-nagyon szeretem. Healthy Mix. Ez egy nagyon-nagyon jó alapozó. Jó. Úgyhogy igen, Maybelline-t mondanám. Következő kérdés, hogy hogy tervezem a jövőmet? Na, ez egy nagyon jó téma, mert ugye én most 23 éves vagyok, idén leszek 24, és pont egy idén kezdett egyébként megfogalmazódni bennem, hogy amúgy mit szeretnék. Tehát, hogy oké, hogy én most itt tök jól el vagyok, meg bla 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 bla, de van egyáltalán így jövőkép? Így nagyon sokat gondolkoztam ezen, hogy na most akkor tényleg úgy igazából mit szeretnék, és nem csak az, hogy na jó van, most majd lesz valahogy, ahogy eddig voltam, tudjátok. A terveim amúgy, mert így vannak tök sok átfedések. Nézzünk mondjuk egy 3 éves távlatba így először. Mindenképpen szeretnék már férjhez menni, mindenképpen. Az egyébként most így prioritás nagyon nálam. Merjem megkockáztatni azt, hogy jövőre szeretnék gyereket? Hát mondjuk azt, hogy jövő után valahogy így azért már szeretnék egy kis bibit mindenképpen. Szeretnék idén nagyon sokat utazni. Tényleg az nagyon nagy terv, hogy idén utazzak nagyon sokat. Alapjáton is szeretnék utazni, de idén meg nagyon szeretnék. Tavaly nem nagyon utaztam sehova, úgyhogy idén nagyon szeretnék. Szeretnék már egy vállalkozást. Azt most nem szeretném mondani egyébként, de konkrétan miért. Szeretnék nagyon vallással foglalkozni, még többet. Nagyon sokat foglalkoztam vele, tényleg, tehát főleg magamhoz képest, mert nagyon el voltam maradva a fontos tudnivalókkal. Úgyhogy még többet szeretnék a vallással foglalkozni. Most már van szőnyegem is, imádkozós szőnyegem is, van imádkozós ruhám is végre, úgyhogy ezzel is sikerült előre menni. Szeretnék idén még egy cicát, mindenképpen szeretnék. Mivel ugye nekem a fiú cicám, a Shiba, ő szürke, a lány pedig barna, és még egy lányt szeretnék, ugye akkor neki barnának kell lennie, úgyhogy barna lesz. Hát ugye a YouTube-ot el szerettem volna kezdeni, úgyhogy hát itt vagyok, úgyhogy ezért pipa eddig. De amúgy nagyon, nagyon furcsa belegondolni, hogy én mindig néztem ugye lányokat, akik YouTube-oznak, külföldiek, magyarok, és most én csinálok videót, amit mások fognak nézni. Ebben ilyen nagyon szürreális ebbe belegondolni. Maybelline Fit Me a korrektor. És úgy alul kiszoktam így kicsit korrektorozni a szemöldököm alatt. Nekem tetszik egyébként, ha ilyen erősebb a szemöldököm alsó része. Viszont nem úgy, mint mondjuk régen, körbe korrektorozom az egészet, csak alul szoktam. Szia, engem Spanyolországba való kiköltözésed érdekelne, nehéz volt belevágni. Én már elköltöztem egyébként Spanyolországból. Ugye én 1 évet laktam Spanyolországban. Ugye egy szigeten laktam egyébként. Egy kis szigeten. Nagyon-nagyon szerettem. Nem volt egyébként nehéz belevágni. Nekem ugye nyilván könnyített a helyzeten, hogy ugye nekem a munkám social media, és így nem voltam helyhez kötve, nem volt az, hogy akkor nekem most munkát kell találnom abban az országban, nem nehéz. Most már egy utólag visszagondolva voltak nyilván nehézségek,
rengeteg, de amúgy, hogyha tényleg elhatározza az ember és kitart az mellett, amit szeretne, akkor higgyétek, hogy össze fog jönni. És nem szabad feladni, tényleg a mostani költözésem alatt is ez bebizonyosodott, hogy nem adjuk fel soha. Amúgy sem adom fel, de itt tényleg nagyon kellett az, hogy ne adjad fel, Bibi, a jelenlegi költözésemnél. Viszont akkor ugye, még azért fiatalabb voltam, tehát akkor meg aztán így egyáltalán nem gondolkoztam semmin. Jöttem, megvettem a repjegyeket, nekem is, meg a 2 cicának. Úgyhogy amúgy szerintem nem volt nehéz. A macskáknak kellett ugye papírok, én ugye Ausztriából repültem Spanyolországba, úgyhogy ezáltal nekem ugye az ausztriai állatorvoshoz kellett elmennem. Ezt most így az állatosoknak mondom egyébként, hogy mire készüljetek, hogyha repülni szeretnétek állatokkal. Kelleni fog az állatorvostól papír, úgyhogy én azt mondanám egyébként, hogy egy hónappal az indulás előtt beszéljetek az állatorvossal, mert tényleg bármi közbe jöhet, bármi. Nem kell azért fél évre előre, de egy hónappal, 3 héttel előtte azért jó, hogyha felkészítitek az állatorvost erre a procedúrára. Higgyétek el. Az állatorvostól fog kelleni papír mindenképpen, illetve egy ilyen hatósági állatorvostól kelleni fog egy papír, ami egy ilyen másfajta papír, ezt az állatorvos nem tudja nektek kiállítani, egy hatósági állatorvosra lesz szükség. Akkor a tartó, hogyha kabinba utazik a cica vagy a kutya, akkor lehet az a puhább tartó, viszont amint lekerül a kargóba, az sokkal nehezebb egyébként szerintem. Vagyis így utólag amúgy már nem mondom amúgy, hogy nehéz, mert így most már tudok mindent. Viszont kikeresni mindent, 600 emberrel beszélni, ide közvetítenek, oda közvetítenek, ez a telefon, az a telefon. Így mondom, így utólag így most már könnyű, viszont akkor viszont nagyon káosznak éreztem, hogy ennek sose lesz vége, se eleje, se hátulja. A tartóra, hogy milyen tartó van, a paraméterek, hogy van kivágva az a tartó, milyen messze vannak egymást a rácsok, mindenre kell figyelni. Azt tanácsom, hogy egy kargócéget mindenképpen fogadjatok fel, aki nektek a papírokat intézi, az engedélyeket intézi, megnézi, hogy nektek jó a tartó, szóval beszélni fog veletek rendesen. Tehát én ezt tudom a legjobbnak tanácsolni, hogy egy kargócéget bízzatok meg. Belevágni amúgy nem volt nehéz, én szeretem az adrenalin, szeretem az izgalmas dolgokat, szeretem, hogyha pezsgés van, hogyha megyünk, csináljuk, haladunk, nem szeretem ezeket a tutyi-mutyi embereket, 20-as pulzust, meghalok tőle. El tudom viselni amúgy, de nem nehezen, hogyha valaki nagyon-nagyon-nagyon tutyi-butyi, lassú, 20-szor kell neki szólni, nem tudja, megőrülök, de csak azért, mert nekem ilyen nagyon vehemens a X-nek ez a contour stickje lesz. Nem tudom hányas árnyalat, medium. Na. Úgy szeretem egyébként én felvinni a kontúrt, hogy most nem tudom a kamera hogy adja át, de megpróbálom. Pont arra a csont, ahol van a csontom, látjátok? Oda szeretem felvinni. Igazából ezt a vonalat követem itt. Hogy várom nagyon a visszajelzéseteket, jó? Mert hát ez az első, és még nem tudom, hogy szeretem, nem tudom, hogy csináljam. Ez az első videó, úgyhogy tényleg légy szíves, írjatok majd visszajelzéseket. Hogy tervezed a jövőd? Az, hogy, azt szerintem válaszoltam egyébként így a terveknél. És hogy hol, azt tervezhetek én igazából, hogy hol, ha olyan emberrel fogok megismerkedni, aki tök máshol lakik. Honnan jött az ötlet, hogy elkezd YouTube csatornát vezetni? Mindig is szerettem volna, tényleg, mindig, viszont vagy nem voltam olyan hozzá, hogy na erre most én készen vagyok. Nem akartam elsietni, csak azért, hogy na most már végre legyen, hanem inkább várok addig, amíg tökéletes lesz minden feltétel hozzá. Úgyhogy hát így most éreztem azt, hogy én készen állok erre, megvannak a feltételek, amiket szerettem volna hozzá, megvan úgymond minden, amit egyedül kamera nincsen még meg, de az majd jön, viszont azon kívül amúgy minden megvan hozzá, úgyhogy azért, mert szerettem volna mindig. Mit használsz a hajadra? A samponom az a Hask márka, de nem egyébként. Hajtövekre szoktam az egészre felvinni rozmaringolajat, és a hajtőre, meg a hajhosszra pedig argán és kókoszolajat szoktam felvinni. Illetve a samponozásnál van egy ilyen kis kefém, nem kefe, de hogy amilyen kis sörték vannak rá, és azzal szoktam egyébként samponozni a hajamat.
Nagyon szépen rendbe hoztam, mindig dicséritek egyébként live-okba is, hogy jaj Bibi, milyen jól megcsináltad a hajadat, milyen szép lett, milyen hosszú már. Jó, most nektek nem lesz hosszú, de aki tudja, hogy miből indultunk, ők tudják, hogy hú, igen. Tényleg hosszú lett, Bibi, tényleg hosszú lett. Most púderezek Revolution-ös púderrel. Hogy kiköltöztél Spanyolországba, ugye mindig is álmom volt. És hát igen, amúgy mondhatjuk álomnak, hogy Spanyolországban lakjak. Sose voltam egyébként Spanyolországban, tehát nem volt az, hogy na most akkor én voltam itt nyaralni, és jaj, de nagyon megtetszett, vagy hasonlók. Mégis valahogy azt éreztem egyébként, hogy oda kellett mennem. Viszont valahogy mindig is éreztem, hogy nekem valamiért mennem kell oda. Mint azért, hogy külsőleg tudjak változni, belsőleg tudjak nagyon sokat fejlődni, olyan dolgokkal foglalkozzak, amire nem volt lehetőségem eddig, vagy korlátozott volt a lehetőség. Kicsit békingelünk egy nagyon picikőt. Könnyebb kint az élet, mind anyagilag és mind közérzetileg? Nyilván ez helytől is függ, tehát nem lehet szerintem ennyire általánosítani, hogy na most akkor egész Spanyolországban ez van, egész Spanyolországban az van, hanem nyilván várostól, szigetektől ugye azért lehetnek különbségek, viszont ahol én voltam, ott tényleg egy nagyon lágy, könnyed hely volt, ahol én laktam. Eléggé introvertált ember vagyok, nem tudom egyébként ez mennyire látszik rajtam. Közvetlen vagyok, ne értsétek félre, viszont én a tömeget annyira nem szeretem, inkább így el vagyok magamnak így a csoportba így hátul. Régen nem ilyen voltam amúgy, mivel a spanyolok nekem nagyon, tényleg extrán extrovertáltak, tényleg nagyon durván. Ezt nekem nagyon fura volt egyébként így befogadni, mert tényleg mindig mentek valahova, mindig volt nálunk valaki, mindig volt ez hangos zajok, ez az amaz, bulik, tényleg, tehát nagyon-nagyon-nagyon ilyen családias a légkör, mindig nagyon-nagyon sok az ember, hangosság, viszont én már nem ezt szeretem, és sokszor így rosszul éreztem magamat, hogy vissza kellett utasítanom egy-egy eseményt, vagy egy-egy találkozót, mert egyszerűen annyira sok, hogy így én nem bírtam ezt tényleg. Valamikor arra vágyok, hogy igen, menjünk, csináljuk, haladjunk, viszont valamikor arra vágyom, hogy egyszerűen befeküdjek az ágyba, és csak pörgessem a TikTokot például. Tehát, hogy nem vagyok ugyanolyan minden nap, nem is tudok ugyanolyan lenni minden nap. Ők viszont mennek folyamatosan, tényleg én is azért eléggé egy ilyen menő típus vagyok, viszont na, én se vagyok ennyire. Sose próbáltam, ezt tegnap vettem, viszont ez ugye folyékony, most ezt megpróbáljam felvinni ide. Hát ez szerintem nagyon sok lett. Jaj, ez ennyire? Új, ez ennyire gyorsan szárad? Ne idegesíts. Fűha. Most ilyen csíkos maradok? Mi ez? Bronzosítót még felviszek ide. Bár amúgy, amint látom, nem nagyon segít a helyzeten. Hát ez remek, amúgy első YouTube videómban elrontom a sminkemet. Most kell kísérleteznem egyébként a síklemes termékekkel. Mit bántál meg az életed során a legjobban? Szerintem egyébként nekem ilyen nincs. Én nagyon hiszek abba, hogy ha anno nem csinálom ezt, nem csinálom azt, akkor most nem lennék itt. Minden kellett ahhoz, hogy én most itt tudjak ülni, az, aki vagyok, itt, ahol vagyok, és szerintem senki ne bánja a múltat. Boldog vagy? Szerintem a boldogság nagyon összetett kérdés. Nyilván az élet ingadozó, ezt egyértelműen tudjuk, szerintem már. Összességében amúgy én boldognak mondom magamat. Nem vagyok a csúcsponton, ahol tudom, hogy na, akkor most minden, ami engem boldoggá tud tenni, az megvan. Viszont szerintem az alapok, amit ahhoz kellenek, hogy ezt a biztos pontot már meg tudjam csinálni, és utána innen pedig majd szépen megyek fölfele, viszont tényleg ezt most így a Spanyolország nagyon-nagyon sokat segített nekem, hogy ezt helyre rakta, hogy hogyan tudom ezt így magamba először rendbe rakni, azt a boldogságot, megadni magamnak a boldogságot, nem mástól elvárni, mert amúgy ehhez nincsen jogunk szerintem, hogy bárkitől elvárjunk boldogságot. Listáról amúgy ennyi kérdést válogattam össze, rengetegen kérdeztétek egyébként ugyanazt, sok olyan kérdés van, amire nem szeretnék válaszolni, amúgy.
Viszont live-okban tőlem nagyon sok mindent szoktatok még kérdezni, úgyhogy arra gyorsan válaszolok még. Illetve hízókuráról szoktatok nagyon sokat kérdezni, hiszen tudjátok, hogy én sikerült végre híznom. Sajnos mégis nagyon vékony lány voltam, nem tudtam hízni, tényleg egy kilóba stagnáltam végig egész életembe. Fogamzásgátlót szedtem, akkor felszettem pár kilót, de csak amíg szedtem. Nyilván ahogy elkezdtem azt nem szedni, utána minden visszament a régibe, egyértelmű. Makeup Revolution-ös hidratálós, fixálós sprayt fogok most használni. Nyilván egyébként az is hozzátett, hogy letettem a cigit, viszont amire nagyon, tehát én a hízókuráról tudok egyébként többet beszélni, fogyókúrázni nem fogyókúrázok. Szempillaspirát is nagyon sokan szoktátok egyébként kérdezni. Maybelline Lash Lift, Falsies Lash Lift, valami ilyesmi, és én ebből a vízállót szoktam használni, amin itt van egy kék csík. Nagyon jó ez a szempillaspirál, és jobban tart, mivel vízálló. Sok avokádot, tényleg egy nap 4-5-öt megenni, legjobb lenne. Egy 4-5 tojás szintén megenni egy nap, az lenne a legjobb tényleg. De a testednek több kell ahhoz, hogy hízzál, akkor muszáj lesz többet enni, nem csak ennyit. Sok krumplit tegyetek, sok majonézt, tojástól amúgy is nőni fog a hajatok, szóval ez egy kis tipp tőlem. Tehát a tojástól nagyon szépen nő a hajatok, nagyon fényes lesz a hajatok. Sok vizet, sok gyümölcsöt, zöldséget egyetek, de szerintem ezt nem kell mondani, ez szimplán az egészség miatt. Nyelveken beszélek angolul, hollandul. Németet megértem, viszont mivel nem beszélem minden nap, ezért azt így, hát nyögvenyelős. Kicsit törökül, kicsit arabul, a spanyolból tudok egy pár szót, ugyanúgy, mint a török arabból. Ja, nekem ugye 2 cicám van, ezt is nagyon sokan szoktátok kérdezni, Shiba és Naila. Shiba ő egy fiú, ő egy 100% Maine Coon, a Naila ő egy lány, ő félig Maine Coon, félig Havana Brown. Hogy mik azok a dolgok, amik várhatók. Mindenképpen szeretnék ilyen csajos témákkal foglalkozni, hajápolás, bőrápolás, sminkelünk, beszélünk, csacsogunk, elfogytak termékek, ilyenek. Szeretnék ilyen témázgatós videókat, mondjuk a macskatartásról így részletesebben beszélni a vallásról, manifestáció, ilyenek, ezekről nagyon szívesen beszélek, szóval ez a 3 téma biztosan várható. Heti 1 videóval számoljatok első körbe, megnézzük, hogy azt mennyire tudom tartani, és hogyha sikerül, akkor heti 1, aztán majd később ezt tornázzuk fel. Ha esetleg heti 2-vel kezdünk, vagy havonta 1, akkor ne haragudjatok, próbálkozok. Ez időm, kedvem, energiám, ezt nem akarom úgy, hogy na most muszájból leülök ide, és csak hogy legyen videó. Na most így amúgy nagyjából letöröltem a szemhéjamról egyébként a szempillaspirát, viszont ilyenkor visszaszoktam egy kicsit rakni így a korrektor. Itt a kisbaba. Kicsit nagyon messzi ez a sminkelés nekem. Egy kis barnát fel szoktam vinni. Egy kis szájkontúr ceruzát szoktam felvinni. Egy nagyon picikét. El is készült a smink. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Írjátok le akkor kommentbe, hogy milyen videókat szeretnétek még látni, mik az észrevételek. Vissza beszéltem, vagy rosszul beszéltem, első videó, nézzétek el. Remélem, hogy tetszett. Remélem, kaptatok a kérdéseitekre választ, és találkozunk a következő videóban. Remélem. Sziasztok!